Mostanában sokszor elkeseredem, amikor a nehézségeim rám telepednek. Ilyenkor segít, ha inkább azon gondolkodom, mi mindenért lehetek hálás, amit eddig az élet adott. Azért, hogy itt lehetek, hogy az életemet én fűszerezhetem. Valamikor egy hosszabb sétával, máskor egy csoportos túrával, vagy azzal, hogy készítek egy finom ételt, amibe belefőzöm a szívem. Mert miközben a nyersanyagokból ételt varázsolok, minden szeretetért köszönetet mondok. Például, amikor ma elkevertem a sáfrányt, eszembe jutott egy gondoskodó barát. És hogy mennyivel másabb azt az ízesítőt használni, amivel ő nekem akart kedveskedni. Amikor elutazott, akkor is az eszébe jutottam, amíg a török piacon a szuveníremet kiválasztotta. Vagy amikor egy igaz beszélgetés a zsigereimig hatol, mert a szívem egy másikkal összekapcsol. Ezekért a megélésekért érdemes élni, újra és újra nekiveselkedni. Mert amikor rendet teremtek magamban és körülöttem, friss energiával új lendületet veszek. Ezzel a lendülettel haladok az utamon tovább, igyekezve észrevenni minden apró csodát. Mert ezeket a csodákat magamba építem, gazdagítva velük a létezésem. Szerintem ezek a mi valódi kincseink, az el nem vehető emlékeink. Ezeknek az emlékeknek, hogy mi lesz a sorsa, azt csak a Jóisten tudja. Lehet örökké bolyonganak majd az univerzumban. Akkor is, amikor mi már régen meghaltunk. Az emlékeink lenyomata talán létezik tovább, láthatatlanul.